Üdvözlök mindenkit! Ez itt a Digit Podcast. Személyi László vagyok, a Future-nál vezető partnere, és társam a krimiben Szekér Zoltán, az ODM és a Sailing Hangar alapító ügyvezetője. Sziasztok, jó napot kívánok! A Digit Podcast célja, hogy akit nem elégítenek ki a felszínes cikkek és a hangzatos jelszavak, az közelebb kerülhessen a digitalizáció és az informatika mai meghatározó trendjeihez. Mi itt a mélyére fogunk ásni a dolgoknak. A mai adás tervezésekor Ricsi nemes egyszerűséggel javasolta a témát, hogyan ne vegyünk, vagy ne vigyünk kézigránátot a munkahelyre. Hát még mindig populárisan, de talán valamivel konkrétabban én azt írtam a forgatókönyv tetejére, hogy digitális kézigránát a munkahelyen. Az ilyen műszavak, hogy terminus technikusok, körülbelül a végpontvédelem, az eszközkezelés, a házi rendek, és akikkel mindezek mélyre ásunk, vendégeink Agócs László, az Infracloud technológiai igazgatója, és Horváth Richárd, a HRP üzletfejlesztési menedzsere. Szervusztok! Köszöntjük a hallgatókat! Köszöntjük a hallgatókat! Hello, sziasztok! Vágyfülű hallgatóknak mondom, hogy igen, László egy CTO, csak itt mi magyarul is el tudjuk mondani, hogy technológiai igazgató, ezt már egyszer megtettük egy másik adásban is a vendégünkkel. Igen? Nem, az benne maradt. Az benne maradt? Az benne maradt. Kezdjünk azzal, hogy ti céges és magánmobilt is használtok, vagy csak egy telefont? László. Én hosszú évek óta már egy telefont használok, praktikussági és egyszerűség megfontolásokból. Ricsi, neked hány telefonod van? Mert azt tudjuk, hogy MacBookból legalább 4. Nem, már csak 3. Már csak 3? Már csak 3. A leglassabbat azt visszaraktam a szekrénybe, de hogy a kérdésed elől ne ugorjak el, egy telefont használok, de a legnehezebb időszakban 3 készülékem volt. Volt egy Windowsos, volt egy Androidos, és volt egy iOS-es. Szerencsére ma már nem kell 3-mal mászkálni, mert technológiára meg lehet oldani. Ez attól volt a legnehezebb, hogy ez okozta a legtöbb biztonsági kihívást a munkahelyeden, gondolom. Zoli, neked 1, 2? Nekem egy, most már legalább 10 éve egy. És a céges vagy magán? Nekem beugratós kérdés. Mind a 2. És az a szerencse, hogyha egy picit így rá akarok kanyarodni arra a kérdésre, amit meg szeretnék én is kérdezni, hogy korábban nagyon sok gondot okozott, legalábbis nekem, mint IT főnöknek rendkívül sok gondot okozott, hogy a kollégáknak a telefonja az nem volt így elkülöníthető, és ezért kellett inkább 2. Tehát, hogyha egy céges környezetbe be akartam vinni az ő magántelefonját, és ő egy számot szeretett volna használni, akkor ugyanúgy egy mobile device management külön rá kellett telepítenem, de az nem tudta külön kezelni a céges meg a magánprofilt. Ez most arra hogy változott meg? Van valami, amivel ti ezt tudjátok már kezelni? Igen, erre van most már egészen jól bevált megoldás. Többek közt a Microsoft Intune-nak is ez a felhős rendszere, amivel gyakorlatilag van rá lehetőség, hogy külön profilokba szétszeparáljuk a személyes és a corporate tartalmakat. Külön lehet kezelni mind fájlrendszer, mind képek és telepített céges applikációk, és emellett még a személyes tartalom is megmarad. Wow! Régen ezt nem lehetett megcsinálni, tehát hogyha valaki elvesztette a telefonját, akkor a mobile device management nem szeparálta ezeket az adatokat. A Ricsivel, mint élő történelemkönyvek itt egymás mellett. Nem én mondtam. Voltak ezek a Motorola-nak volt talán 2012 környékén egy Motorola Artlix nevezetű telefonja, ami már akkor azt tudta, hogy külön belépést biztosított a felhasználóknak a telefonra, és ez volt az első olyan telefon, ami úgy működött, hogy volt egy kis dokkoló, és rá lehetett kötni egy monitort, meg egy billentyűzetet, és tehát, hogyha betetted a telefont, akkor egyben, mint egy workstation is rendelkezésre állt. Mivel tudod kiegészíteni ezt, Ricsi? Nem, így történt. Amikor nekem 3 telefonom volt, az 2010 előtt. Tehát ez a 2008 és 9 környékén kényelmetlen. Most, hogy nem kell 3-mal menni, eleve nem kell akkora ruhadarabokat, akkor a zsebeket vinni. Tehát nem mindenkinek reppes zsebes nadrágja van, tehát nem életszerű, mész egy business meetingre, és akkor mind a 3 telefonod valamelyik zsebedben van. A westernhős, így előkapod a telefont. Voltak ezek a nagy bőrtokok, mert nehéz volt a telefon, csak az öveden volt kényelmes. Volt neked olyan hordozhatód? Tudod, nem, olyan nem volt, mindent azért mégsem. Nem. Én amikor bekapcsolódtam, akkor
96-ba kapcsolódtam bele, akkor már belefért a zsebedbe. 60-as vagy 30-as hívószámod volt? 30-as, persze. Ez nem töri óra. Igen, Nem, tudom, hogy nem tori óra, csak... És mi volt? Nokia 150, az volt a típusa. Az a Nokia dobálás sportákban szerintem ezzel lehet a legnagyobbat dobni, mert van tömege, gyorsulás, de mégsem olyan méretes, mint egy tégla. Tehát nem tudom, hogy végül mi a... Tehát ezzel egy olimpiai számot így meg. Hát lehet, Aha. igen. De mi nem ezért választottuk, hanem tulajdonképpen ez volt. Igen, szerintem a hallgatóink sem ezért választottak minket, de lehet, hogy csak én vagyok szkeptikus. Nekem ez jutott eszembe, hogy amikor először találkoztam ilyen eszközkezelő megoldással, akkor tényleg az egy ilyen reveláció volt, hogy letöltöm azt az applikációt, és igazából ilyen doboz a dobozban, mint egy matrőjóska baba, kinyitom azt a vállalati alkalmazást, és azon belül találok egy alkalmazásboltot gyakorlatilag, és egyik ikon a másik után, tehát hogy így tényleg eszköz volt az eszközben. És akkor azt hittem, hogy jó, hát akkor ez a jövő, és nem az, amit mondjuk a Microsoft csinált, hogy azért csinálok egy telefont, hogy azon ugyanúgy tudj bejelentkezni, mint a számítógépen, és akkor ugyanúgy tudod a profiljaidat kezelgetni, mert tök bonyolult volt egyébként. Meg lassú is a szoftverigény miatt. És azt gondoltam, amikor először így szóba került, hogy akár erről is lehetne egy podcastot csinálni, hogy hát ez már 10 éve közismert dolog, erről minek beszélni. És aztán elkezdtem gondolkozni, hogy de hát a mai napon is van olyan céges munkakapcsolatom, ahol igazából a tök magán szoftvereimet használom a telefonon, semmilyen doboz meg ilyen elkülönített környezet nincsen, simán hozzáadok egy e-mail accountot, egy e-mail fiókot a többi mellé, vagy simán beütöm egy mobil böngészőbe, bármelyikbe a bejelentkezési adataimat, és akkor látom a céges belső hálót, az adatfájlokat. Szóval, hogy ez talán most se annyira egyértelmű, hogy mi itt a jó irány. És ezért gondoltam, hogy akkor erről egy órát lehetne beszélgetni, úgyhogy igazából ezzel az egy kérdéssel készültem. Nem, ez nem igaz, de azt azért elmondom, hogy tényleg egy picit összezavarodtam, hogy most akkor valóban lefutott, lejárt lemez ehhez, vagy nem. Én máshogy szeretnék kiegészíteni. A Lacinak a kérdése az true, ugyanez. Én azt szeretném megkérdezni, hogy van-e olyan alkalmazás, amikor, hogyha én belépek egy munkahelyre, akkor megkapom a számítógépemet, és megkapom a számítógépemet, a telefonomat, és ez föl van telepítve, és nem kell rá várnom még 4 hetet. Ilyenről tudtok. De te az unboxing érzést akarod? Hát van az a pillanat, amikor így azt szeretném, hogy bemegyek egy munkahelyre, ott van a Welcome Zoli, és akkor ott van a kis toll, ott van a kis belépőkártya, egy telefon, egy slusszkulcs, egy nem tudom én micsoda, ami ahhoz kell, hogy megérkeztél, üdvözlünk ennél a cégnél, és én kinyitom a laptopomat, és elindul, és azt mondja, hogy ez az ön számítógépe Zoltán, és kérjük írja be a jelszavát. Szerintem az Zoli egy ilyen ideális munkavállaló. Tehát ő nem azt az unboxing érzést keresi, hogy engem simogatnak, és hogy itt most valami óriási értéket kapok, hanem dolgozni akar. Nem? Hát végül is ezért mentem oda, tehát hogy igen, tehát, hogy milyen unboxing érzéseket tudsz. Hát meg lehet ezt csinálni. Hát olyannyira, hogy Lászlóék ezt megcsinálták. Tehát, hogy... Igen, ezt meg lehet csinálni. Gyakorlatilag, amire te gondolsz, a Microsoft oldalon ez az Autopilotnak a megoldása, amivel gyakorlatilag az IT csapat előre feltelepíti azokat az alkalmazásokat, amik feltétlen a céges környezetben rajta kell legyenek, majd leállítja ezt az eszközt, visszacsomagolja, visszarakják a polcra, és ugyanez megvalósítható a telefonoknál is, mondjuk például az Android készüléknél Prestige módban, az eljárás az ugyanaz, föltelepítjük, ami kell rá azokra a telefonokra, visszacsomagoljuk, szépen visszarakjuk, és a nagyon jó érzés ebbe az, amit említettél is, hogy visszaadjuk például egy beszerző kolléginának, vagy beszerző csapatnak, és amikor te megérkezel mondjuk a céghez, így eléd kirakják a telefont, a laptopot, és gyakorlatilag te nyitod ki, jelentkezel be a céges profiloddal, majd amikor a céges profiloddal bejelentkezel, gyakorlatban azokat, amik a te személyes profilodhoz vagy csoporthoz vannak rendelve, azokat így a cloudból letölti, és gyakorlatilag ilyen 5-10 percen belül használni is tudod mindkét eszközt. Aha. Ami még kell neked esetleg pluszba, azt a céges portálról mind az Androidon, mind a Windowson le tudod tölteni. Mint a Laci, amit mondott, hogy van egy ilyen céges portál. Aha. Így van, gyakorlatilag az a retro megoldás lett továbbfejlesztve, szebb köntösbe építve. Hogy kell ezt elképzelni, ezt a céges portált? Tehát, hogy ezt úgy kell, hogy például a Windowsnál megnyitod a Microsoft Store-t,
gyakorlatilag ott az már neked azon keresztül telepítve van ez a céges portál, ott beautentikál a Microsoftos fiókoddal, és a hozzád dedikált, rendelt tartalmakat, applikációkat, azokat telepíteni tudod. És ugyanígy van gyakorlatban az Androidnál is, ott is céges portál, ott a Play Store-ból tudod letölteni, vagy alapból telepítve van a telefonodra, és onnan le tudod tölteni a céges tartalmakat. És ez csak Androidra vonatkozik, vagy egy más típusú logóra is? Mindenre mindegyikre. És az a legjobb benne, hogy ugye a rendszergazdák nem órákon keresztül foglalkoznak melyik izófájlt húzzam rá melyik gépre, hanem ennél lényegesen gyorsabban lehet. De ahhoz, hogy egy ilyet megcsináljunk, nagyon fontos, hogy tisztában legyünk a folyamatainkkal, mint cég, és a jogosultságkezelést azt ne akkor rögtönözzük, mert annak már meg kell lennie. Tehát megvan. 1980, Marika 1, és örökölt jogok. Hát igen, illetve a munkaszerződés melletti munkaköri leírásban ott van, hogy és egyébként ezekhez az alkalmazásokhoz kell tudnia érteni, és hozzáférést biztosít neki a cég, és akkor onnantól kezdve azt... Na most nyilván sarkítok, tehát hogy nem mindenhol van ez így. Bennem különösen azért, mert a mai napon egy másik adást is fölveszünk, és ott KKV-król beszélgettünk, úgy fölmerült, hogy vajon ugyanez a téma nagy vállalatnál is ugyanúgy kerül elő, meg KKV-ben, és mondjuk egy 20 fős cégnél is ugyanúgy kerül elő? Vagy van-e egyáltalán erről tapasztalata a Microsoftnak, amit aztán ti tudtok használni? Cégméret szerintem az a meghatározó benne, hogy miért egy pár 10 fős cégre nem biztos, hogy érdemes egy ilyen szintű rendszert kiépíteni. Van ennek gyakorlatilag egy egyszerű megoldása is, amivel gyakorlatilag ugyanúgy bejelentkezteti a rendszergazda a gépet, odaadja a felhasználónak, és gyakorlatilag ugyanúgy letölti a cloudból a dolgokat. Ez inkább egy robosztusabb, nagyobb helyre ajánlott. Tehát például ebbe a környezetben, hogy Microsoft, már ők világszerte rendelkeznek ezzel a tapasztalattal, hogy nem ugyanúgy áll hozzá a cégméret, és ezért nekik is külön megoldásuk van cégméret szerint, azt mondod. Igen, az a jó az Intune-ban, hogy mindenki meg tudja benne azt találni, ami a cégre, vagy az adott szituációra éppen alkalmas. Ha neked az a preferencia ott, hogy a felhasználói élményt az növeli jobban, hogyha a rendszergazda beállítja szinte kulcsra készen odaadja neked az eszközt, és használod, vagy például egy remote munkavégzés kapcsán, mondjuk valahol az agglomerációban lakik a kollégina, és neki egy futárral eljuttatjuk az eszközt, kinyitja és bejelentkezik, és saját maga ott telepíti. Ez gyakorlatilag felhasználás függő is tud lenni. Milyen cégre tudsz mondjuk egy példát mondani, mert én ezt nehezen tudom megfogni, hogy a Gina Metal BT-től elkezdve a nem tudom én ZRT-ig vannak ezek a tartományok. Mondjuk, hogyha itt az előbb pont a KKV-s adásban említettük, hogy annyira elmosódik még egy banknál is, hogy mi az, hogy KKV, hogy 5 fős KKV 1 milliárd forintos bevétellel, az annak ajánlanád ezt az Intune-t, vagy nem? Tehát, hogy meg mi ez? Tehát egy picit térjetek már ki létszes arra, hogy ez micsoda, mert hogy így ilyen természetesnek vesszük ezt. Hát abban a szerencsés helyzetben vagyunk, hogy László nem csak bevezetett egy ilyet, hanem később is találkozott vele, tehát valódi tapasztalattal rendelkezik, és én is ezért örülök nagyon, hogy elfogadta a meghívást a mai adásba, mert én láttam az Intune-t mindkét irányból, de közel sem tudok annyi mindent beállítani rajta az admin oldalon, mint amit Lászlóék napi szinten tudnak csinálni. Ez így van. A fő partnerünknél nem csak bevezetésben vettünk részt, hanem napi szintű üzemeltetésben. Így gyakorlatilag lehetőségünk volt a belső folyamatainkat optimalizálni, és annak érdekében, hogy hatékonyabban tudjunk működni, és ezeket a régi jól bevált 10 éve működő ISO, meg egyéb megszokott USB-ről telepítős dolgokat, azokat ki tudjuk váltani ezzel a cloud megoldással. Tehát visszatérve, hogy kinek ajánlanám, gyakorlatilag a Microsoftnak úgynevezett a Business Premium licensz konstrukcióba gyakorlatilag teljesen elérhetővé tette ezt akár még a kisvállalatoknak is, vállalkozásoknak is. Megjegyzem, régen ez nem volt így. A mobile device managementek régen inkább a nagyobb és az enterprise környezetekben használták, mert nehézkes volt beállítani, és drága volt üzemeltetni is, meg kiépíteni is.
De mi ez az Intune? Ez egy környezet, ez egy szoftver, ez egy platform, mit csinál? Tehát, hogy ezt hogy kell elképzelni? Ez olyan, mint egy valamilyen adminisztrátor superpower, tehát ami így nem tudom én, Iron Man-t csinál bárkiből? Vagy ezt hogy kell elképzelni? Segítsetek már egy kicsit, hogy mi ez az Intune. Gyakorlatilag az Intune nem más használ, mint a Microsoft Cloud-ban levő erőforrásokat, Azure Entrát, a Defender portált, gyakorlatilag a cloudos, Microsoftos kollaborációs erőforrásokat használja, és ötvözi gyakorlatilag a földi infrastruktúrával, és ezekre épül rá. Ez egy gyakorlatilag egy applikáció, ami ezeket az erőforrásokat használja, és ezen keresztül tudod szabályozni a mobil device eszközöket, és érdemes már a laptopokban és a PC-kben is gondolkodni ilyen téren. Igen, ez nagyon jó összefoglaló. Pont eszembe jut, ugye 1997-es emlékem, amikor az RTL Klub indult, és akkor én voltam abban a szerencsés helyzetben, hogy a híradó informatikai rendszerért feleltem, és ott ugye... Voltál. Nem, képernyőre nem jutottam. De azért nem volt egy ráérős munka szerintem. Az nem volt. Élőadás 24 órában. Hát igen, az ugye ott volt egy ilyen kategória, hogy adás veszélyeztető hiba. Na most azt nem akartuk. És valamiért elkerülendő listára. Igen, senki. Az volt a mumus, ugye az volt az akkori mumus. Na most ott például ugye volt a híradónak az előkészítő stábja, újságírók, de nem broadcast szempontból, hanem akik a híreket összerakják, és a végén a Szellő István meg az Erős Antónia felolvassák. Na most ott még Windows 95-ről beszélünk. Volt egy kolléga, egy újságíró kolléga, aki nagyon szeretett repülni virtuálisan, és a Microsoft Flight Simulátort felinstalálta azokra a gépekre, ahol ő éppen szokott üldögélni. Na most ez így önmagában nem annyira káros, de mondjuk de nem feltétlenül az Ámos könyv szerint nem ez a... Tehát nem az volt a fő felhasználási célja azoknak a gépeknek, és akkor nekünk fel kellett raknunk egy úgynevezett policy editort, ami megakadályozta ezt a kiváló kollégát, hogy felrakja a többi gépre is a Microsoft Flight Simulátort, és tulajdonképpen egy ilyen, hát akkor még gyerekcipőben járó korlátozási szisztémát kellett felépítenünk, vagy feltelepítenünk. A történet jól folytatódik, mert ő évekkel később lerakta a pilóta vizsgát, és valóban igazi utasszállító repülőgépekkel is repült. Mi pedig biztosítottuk, hogy a híradó elkészüljön időre, és ehhez csak egy ilyen policy editorra volt szüksége. Az mondjuk az Intune, mostani Intune-nak egy ilyen mondjuk kőkorszaki változata volt kb. Volt régen a Microsoftnak még ilyen System Administrator verziója, most nem tudom pontosan a nevét, igazából nem is érdekes, de hogy ki ellenőrzi az adminisztrátort? Tehát, hogy ez az Intune, ez képes arra, hogy az adminisztrátort ellenőrizze? Értem ez alatt, hogy nagyon sokszor problémát okoz, hogyha az admin mondjuk rossz indulatú dolgot szeretne csinálni, akkor ő belép, és őt nem ellenőrzi senki. Tehát admin felhasználó névvel és jelszóval, persze nem igaz. De hogyha belépek, akkor az én tevékenységemet, mint adminisztrátor nem látják a rendszerben, arról nem küld a rendszer értesítés senkinek. És régen volt egy System Center nevezetű cucc, amit be lehetett vezetni pont azért, hogy lássuk és logolja az adminisztrátornak azt a típusú tevékenységét, hogy olyan rendszerhez nyúlt, vagy olyan rendszerelemhez nyúlt, amihez egyébként nem volt, normál esetben nem lett volna dolga ahhoz nyúlni. Tehát ugye volt egy felkészülés, egy tervezés, hogy mit fog karbantartani, de hogyha azon belül eltévedt, akkor nem az volt, hogy azonnali hatállyal megjelent mögötte két fekete ruhás ember is elvitte, hanem hogy egyébként küldött egy e-mailt az éppen aktuális főnöknek, hogy figyelj, a rendszer gazdáló. Illetve hadd egészítsem ki a populáris vonalon a Zoli kérdését a hallgatók kedvéért, hogy az is értse, aki még ezzel a System Centerrel soha nem találkozott, ugye viszont találkozott mondjuk a 3 test probléma című nagyon aktuális sci-fivel, és mondjuk olvasta a második kötetét Cixin Lee fantasztikus munkájának, amiben ott van az a szituáció, hogy nem lehet megbízni, mindegy, hogy milyen röviden mondom, az űrhajó kapitányokban, ezért beállítanak egy cserét, hogy van egy olyan űrhajó kapitány, aki azért van az eredeti kapitány mellett, hogy minden parancsát jóvá hagyja. Hát erre egy olyan választ tudok mondani, ami politikailag korrekt verziója az eredeti gondolatomnak, miszerint ezeket a dolgokat logolja a rendszer, és ugye
ne vigyünk kézigránátot a munkahelyünkre, az a rendszergazdára is vonatkozik. Tehát ő sem áll minden felett. Ugye az admin, tehát az admin nevű user, admin nevű jelszóval az is csak bizonyos dolgokat tud csinálni, tehát nem repül ki a légkörbe, mint az Iron Man a Marvel Cinematic Universe-ben. Persze, a rendszergazda is egy user. De hát ezt László napi szinten tudja, mert ő nem mezei Akkor halljuk user. a nem korrekt verziót is. Technológiában. Igen. Itt egy kicsit visszakanyarodnék a System Center, igen, ez még most is egy élő termék, de megjegyzem, azt is az adminisztrátorok felügyelik, szóval az mondjuk úgy nem megoldás szerintem erre. Erre megoldás szokott lenni szerintem inkább KKV-knál kezd ez megjelenni, hogy van egy security team, akihez futnak ezek az értesítések, amiket lehet konfigurálni különböző rendszerekbe, illetve az szokott még lenni jellemzően, hogy rendszeres éves ilyen belső security auditok szoktak lenni, ahol át vannak nézve mind a tűzfal, mind a Microsoft vagy a core rendszereknek a konfigurációi, hogy így az admin és társai azok ne tudjanak jelen lenni. Tök jó, de hogy például erre vannak ezek a compliance típusú megközelítések. Most van kedvenc 2 darab, ugye az egyik a NIS2, a másik Igen. a DORA. Ez mennyiben, ha van Intune, akkor mennyiben segíti ezt a típusú ilyen gondolkodást a audit jelleggel? Pusztán az Intune használatával nem válsz automatikusan NIS2 kompatibilissé minden téren, de maga a komponens NIS2 kompatibilis, tehát annak a használatával beillesztve az egyébként remek folyamataidban el tudod érni a célodat, igen. És akkor, amikor azt mondtad, hogy kialakítottatok egy nagy ügyfélnél folyamatokat, Igen. ahhoz, hogy ezt be is lehessen vezetni, tudnál róla mesélni, hogy ez hogy történt, mennyi idő volt, hány emberrel végeztétek? Tehát egy picit így tudnál ebből példákat mondani? Igen, így gyakorlatilag a bevezetés része az összességében nem mondanám, hogy olyan sok idő. Itt, ami inkább elviszi az időt, az, hogy a céges policy, a céges szabályrendszer, meg a megfelelő szabályozási rendszer az kialakítva legyen, és elfogadott legyen szervezeti környezetbe, és ha az megvan, gyakorlatilag ez egy tool, amiben össze kell konfigurálni ezeket a dolgokat, lehetőségeket, és említettétek azt NIS2-t, igen. NIS2-nél szerintem nagy segítséget tud nyújtani, mivel az összes felhasználói eszközt lehet ezzel szabályozni. Gyakorlatilag szinte végtelen sok paramétert lehet benne módosítani, így gyakorlatilag az adott céget a megfelelő NIS érintettségben is szerintem hatékonyabban be lehet állítani, mint enélkül. Aha. Tehát ugye itt azt jelenti, hogy a NIS2-nél 3 osztályba kell sorolni. És egyébként 18-án volt az, amikor a védelmi intézkedéseket már meg is kellett volna valósítani, illetve a befizetést meg kellett tenni. De hogy ezzel mennyivel könnyebben tudod besorolni ezeket az eszközöket ebbe a 3-as csoportba? Nem azt mondanám, hogy könnyebben, legalább van egy toolod, hogyha már besoroltál abba a megadott csoportba, akkor van egy toolod, amivel ki tudod alakítani ahhoz kellő védelmi szintet. Aha. És ez az IBF felé, tehát az IT-biztonsági felelős, ami szintén ebben a csomagban, is 2 csomagban egy kötelező tartozik. Hála Istennek. Igen, végre. Nekik mennyire jelent ez segítséget? Ha támaszkodhat rá? Tehát ugye a riasztási dolgoknál, persze van, most a nagyobb cégeknél mindig van egy security rész, aki külön kezelendő, de az IBF meg mindenkitől külön kezelendő, és ezt azért kérdezem így, hogy az IBF számára mennyire hasznos ez a rendszer? Itt nem csak az Intune rendszer érintett ebben, inkább ezt úgy kéne megközelíteni, hogy van a Microsoft platformnak, cloud platformnak egy Defender Security portálja, ahova többek közt a Intune-ból, meg az egyéb rendszerekből, szerverekből becsatlakoznak a logok, és gyakorlatilag ennek a 3 betűs szereplőnek ezt a portált kéne nézni, és ezt a portálon levő riasztásokat és felügyeleti dolgokat kéne kezelnie. A bevezetési projektben említettél egy nagyon fontos dolgot szerintem, hogy azt mondta, nem a bevezetés a hosszú, hanem amíg a céges policy kialakulnak. Szerintem ezt egy picit még boncolgassuk, mert ez olyan életszagú. Tehát, hogy Zoli szokta mondani, most megkímélem tőle 81 egyszer, és elmondja, hogy az üzlet meg az IT vezetés hol nem találkozik. Ugye, amikor
egy ilyen rendszerről szó van, hogy most okosabban fogjuk használni az okos telefonokat a cégben, meg a laptopokat is ugyanabban a körben akár, tehát ilyen végpontokat, végfelhasználói felületeket, eszközöket, akkor ha idáig eljutott a cégvezető, akkor sokszor hiheti azt, hogy de jó, készen vagyunk, megértettem a problémát, megértettem a megoldást, megveszem, kifizetem, elfogadtam az összeget is, kértünk elég ajánlatot hozzá, és az InfraCloud adta a legjobb bevezetési ajánlatot, akkor csináljátok. És valójában ez tanácsadói felelősség is nyilván, de hogy nem erről van szó, hanem arról van szó, hogy ott kezdődik a munka, és hogy azt a szoftvert milyen paraméterekkel állítsuk be, hogy ki mit csinálhat, hányféle eszközöt lehet, hányféle szoftverre vagy jogosult, te meg a másik, meg az utolsó kollégáig is bezárólag, és egyébként valójában az admint milyen gyakran felügye, és egy csomó ilyen kérdés van, ami ügyfél oldalon megválaszolandó, mert a tanácsadó igazából nem dönthet az ügyfél helyett. Egyébként, ha jól csinálja munkát, akkor nem is vállalja ezt a felelősséget, amit amúgy a NIS2 is kimond, ha valakire vonatkozik, akkor mindenképp tudhatná az a cég, hogy az az ő felelőssége lesz, és ott a cégvezetőt veszik elő, ha valami policy nem jól lett beállítva, nem a tanácsadót veszik elő, mert az ő döntési jogköre. Tehát nem is ruházhatja át, ugye, ne is beszéljünk. De ha nem vonatkozik rá NIS2, mert picike, meg nem tudom, akkor is logikus, hogy a cég kockázatait ő futja. Ő lesz ott minden nap, még ha van is egy üzemeltető, annak az a dolga, hogy a cégnek elmondja, hogy ha így állítom be, akkor ez ekkora kockázat, ha úgy állítom be, az akkora kockázat, de lassabb. Tehát, hogy ezzel kapcsolatban van mondjuk jó tapasztalatod, ami jó példaként szolgálhat más cégvezetők számára, akik még nem értik, mert nem kellett még foglalkozniuk vele? Vagy amikor egy új ügyféllel beszélsz, és még óvatos vagy te is, hogy vajon érti el majd, amire itt szükség lesz részéről, akkor hogyan vezetette bele ebbe a dologba, hogy nem ott ér véget, amikor a legjobb ajánlatot elfogadta? Az ő feladata szinte ott kezdődik. Igen, mint említettem, ez az Intune rendszer gyakorlatilag egy tool, és amiben rengeteg sok mindent lehet állítani, és gyakorlatilag tényleg egyfajta elköteleződés kell cégvezetői oldalról, hogy igen, most van a fejünk fölött ez a NIS2-es direktíva, és gyakorlatilag mi tudjuk, értjük, hogy mit kell beállítunk, hova kell elérkezzünk. Ehhez választunk egy olyan reméltek egy olyan integrátor céget, aki gyakorlatilag ezt a toolt megfelelően be tudja nekik konfigurálni, segít abban, azokban a kérdésekben, amik így felvetődnek a NIS2 vagy az egyéb szabályozások kapcsán, és azokat segít beállítani, és ami fontos, hogy utána egy megfelelően képzett, vagy legalább egy közepesen képzett csapat kell, aki ezt irányítja, és napi szinten karbantartja. Ez nem elég egyszer összerakni, és aztán úgy végeztünk. Ez gyakorlatilag mire annyira szerteágazó a cloudos rendszerektől kezdve a Microsoft 365 kooperációs rendszerekig mindenfelé, és még gyakorlatilag a végpontvédelmi megoldás is, a Defender for Endpoint is benne van. Ezáltal ez egy annyira komplex rendszer, hogy ezt muszáj ott edukálni a helyi IT csapatot, hogy ez hatékonyan tudjon működni. Ez nem egy olyan termék, hogy lerakom, ez egy dobozos termék, odaraktam és használjátok. És szerinted a helyi IT-s csapatot elég edukálni, vagy neked az üzleti vezetőkkel is szokott lenni feladatod, vagy időt töltesz velük is? Őket is el kell juttatni arra a szintre, hogy megértsék azt, hogy ez nem egy 5 perces bevezetés, és ez gyakorlatilag egy hosszas bevezetés van előtted, és hosszan kell kialakítani azokat a dolgokat. Gondolok itt ilyenekre, hogy azt is el kell dönteni célszerűen, hogy csak céges eszközöket engedsz be a hálózatba, vagy engeded az otthoni eszközöket. Az otthoni eszközöket milyen szinten engeded, milyen alkalmazásokat engedsz rájuk, és ugyanez vonatkozik gyakorlatilag a számítógépekre és laptopokra is. Itt is így gyakorlatilag egy halom döntés van, amit meg kell hozni, és minél inkább bonyolítjuk az összképet, annál inkább elhúzza ennek a bevezetését. Szerinted az üzleti vezetők ezt tudják, ismerik, hogy mit jelentenek ezek a szavak? Tehát most én egy rendes bevezetésre, amit megcsináltatok, most azon, hogyha végigmegyünk. Jó napot kívánok, itt vagyunk, hoztuk ezt a cuccot. Ez most hogy választódott ki, hogy ezt hozzátok? Jogos.
És egyben benne lesz a válaszban az is, hogy ugye a puding próbálja a stresszteszt. Mi van, hogyha a vezető benne hagyta a taxiba a készüléket? Tehát olyat kell kiválasztani, és miért pont ezt, ugye, mert megoldja, hogy amikor benne hagyta a kereskedelmi vezető, vagy a cégvezető a laptopját a taxiban, akkor valójában nem a hardvernek az értéke, ami fájdalmas, hanem az összes céges adat. És vélhetően ugye az egyik lényeges szempont az volt, hogy az Intune-ban lehet remote wipe-ot, meg szelektív wipe-ot csinálni, de ezt László mondja el, mert ő tud olyan gombot megnyomni. Igen, és lehetőleg igen. magyarul is mondja el. Mert ez a Digit Podcast. Igen. A céges laptopoknál, teljesen bevont eszközöknél gyakorlatilag mondjuk, ha egy kocsi hátsó üléséről, vagy akár egy taxiból így eltulajdonítják a laptopot, akkor távolról tudjuk ezeket lokalizálni, ami a későbbi felderítésnél, rendőrségnél, vagy biztosítónál így hasznos lehet, illetve tudjuk a teljes eszközt is törölni. És az otthoni eszközöknél meg, hogyha mondjuk egy otthoni bring your own device eszközökről van szó, akkor ott meg az említett Selective Wipe-ot tudjuk alkalmazni, ami csak a céges tartalmat törli le. Viszont ott rendelkeznek limitációval ezek az eszközök, ott lokalizáció nincs, ott a személynek, magának a felhasználónak a lokalizációs megoldása játszik, attól függően, hogy milyen brand a készülék. De most szeretném azt megkérdezni, hogy ez a lokalizáció elviszik, az első kikapcsolják. Ti akkor föl tudjátok távolról ébreszteni, és milyen feltételek mellett tudjátok felébreszteni ezeket a készülékeket? Hát felébreszteni nem. Az utolsó pozícióját azt megmutatja. Igen. De annál is érvényes az, hogyha kiadjuk a wipe funkciót, akkor ez a törlés parancsot, akkor amint hálózatot talál valamilyen formában, kapcsolódik a rendszerhez, akkor az azonnal lefut rá és törli. Ez a Bring Your Own Device, hogy BYOD, ez megfogott, mert hogy lehetne azt is mondani, hogy HSE, hogy hozd a saját eszközöd, vagy használd a saját eszközöd, és sose hallottam, még pedig mennyivel szebben hangzik. Van arról statisztikátok, hogy mennyire gyakori ez, és mondjuk ez most gyakoribb, mint korábban, hogy a cégek ezt a saját eszközhasználatot preferálják? Vagy akár csak legalább megengedik? Itt szerintem két megközelítés van a cégeknek, így security és megfontolási okokból nem annyira praktikus, viszont a felhasználói oldalból, hogy hatékony, gyors és elégedett munkavégző legyen, itt már bejön ez a szempont, hogyha neki az a preferencia, hogy ő egy másik típusú telefonon, vagy másik típusú laptopon dolgozzon, akkor ez már felhasználó élményt növel, és itt a kihívás szerintem az informatikánál, illetve a cégvezetésnél, hogy egy olyan eszközt biztosítson erre, amit ki lehet telepíteni ezekre a otthoni eszközökre, amivel ezt megfelelő mértékben le lehet korlátozni, olyan szinten, hogy ez a céges policynak megfeleljen, viszont a felhasználó oldalnak a hatékonysága és a felhasználási érzéke az ne szenvedjen emiatt. Még mindig valahogy vissza szeretnék térni erre, hogyan vezetjük be. Ugye a munkaköri leírások, folyamatok, ezek honnan indulnak? Tehát csináltok egy kis csoportos bevezető projektet, összeültök az informatikával, vagy ti vagytok az informatika, aki ezt üzemelteti, tehát hogy egy picit segítsetek nekem. Tehát az általam ismert projektekben volt egy projektcsapat, ebben a projektcsapatban voltak informatikusok, meg voltak a területhez tartozó üzleti vezetők, akik egyébként nem voltak annyira lelkesek ennek a bevezetésében, mert hiszen akkor figyelünk, már most akkor mi azt fogjuk figyelni, hogy mit csinálunk. Ezért aztán úgy nem nagyon támogatták az üzleti oldalon ezeket a projekteket. Tehát, hogy ti hogy küzditek le ezeket a nehézségeket? Vagy el tudnám mondani egy konkrét bevezetést, hogy mennyi idő volt, hányan vettetek benne részt, milyen lépésekre osztottátok ezt föl? Ilyeneket gondolom. Hát itt két eset lehet. Az ideális eset, hogy megvannak ezek a compliance policy-k, megvannak a különböző szabályozások, még mondhatni, hogy ilyen közelítőleg jól is vannak beállítva a rendszerek. Így gyakorlatilag ez kevésbé jellemző. Én még nem találkoztam ilyennel, és ilyenkor az szokott lenni, hogy ezt a projektbe érdemes úgymond ezzel kalkulálni, hogy
amit említettél is, kiscsoportos foglalkozás magas szintről, gyakorlatilag igazgató és osztályvezető és gyakorlatilag kis fókuszcsoportokba gondolkodni, és gyakorlatilag így felderíteni ezt az egészet és kialakítani, de fontos itt a vezetői elköteleződés, mert mondjuk ugye a normál dolgozók nem biztos, hogy motiváltak abba, hogy ez így hatékonyan legyen beállítva, viszont ha van vezetői elköteleződés fölöttük, akkor ez sokat szokott segíteni. De ez egy hosszú folyamat, és így ez szerint kell kialakítani a rendszereket, illetve mivel említettem, hogy ez begyűrűzik egyéb RAS rendszerekbe, földi rendszerekbe, Azure AD-ba és a cloudos egyéb rendszerekbe, ezért hát ott is meg kell vizsgálni ezeket a komponenseket, és ott is állítgatni kell. Nálatok mondjuk a legutolsó bevezetés, ez mennyi időt vett konkrétan igénybe? Ez nálunk egy kicsit speciális, mert egybe üzemeltetjük is a rendszereket, de ettől független az elmondható, hogy egy ilyen 3-4 hónap volt, még felmértük ezeket a folyamatokat, és véletlenül optimalizáltuk is ezeket. A céges eszközök, mondjuk úgy a Windows 10-11-ek bevonása, az szerintem nem volt 2 nap a rendszerbe, szóval ez technikailag az nem volt. A telefonoknál ott már rosszabb volt a helyzet, mert megvártunk egy központi beszerzést, ami kapcsán vásároltunk új készülékeket, és azokat már ezzel az unboxing érzéssel fogjuk kiadni. Úgyhogy gyakorlatilag az még ott a része folyamatban van. Most lesz az a része. De az elmondható, hogy több hónap volt, mire mi is itt átnéztük ezeket a konfigurációkat, illetve mivel annyi új funkciót hozott be, ezért egyfajta optimalizálást is végeztünk a rendszeren, hogy ne kelljen utána még egyszer átalakítani, illetve most már szem előtt tartjuk a NIS-t is, mert az a cég, akinél ezt bevezettük, a KKV szektoros cégnél, ott gyakorlatilag ők is NIS kötelezettek lettek. Mondhatod a nevét? Vagy? Szerintem igen, a Lapker csoport. Aha. Lapker csoport, és gyakorlatilag mi is érintettek vagyunk, úgyhogy ennek szellemében vezetjük már be, vagy alakítjuk ezt a rendszert is. Álljunk meg egy pillanatra, nehogy túl sokat szakmázzunk. Ricsi már vadul bólogat, mert 2-szer átesett ezen a fajta tűzkeresztségen, ha jól emlékszem. Hagyományokhoz fűen a személyes szál jön. Hát ismét 4 férfi ült a stúdióba, úgyhogy vakartam a fejemmel az autós témát, mert előttük korábban az órás témát, mert előttük korábban szoktatok barkácsolni? Ha már BYOD DIY, CTM csinált te magad, hogy álltok ehhez? Hát én lehet, hogy ebben középhaladó szinten vagyok, tehát van csavarbehajtóm, a fogast fel tudom fúrni a falra, a tipliket nem annyira szeretem kifele piszkálni. Kilincset kicserélsz? Azt megcsinál, a kilincs az simán. Hát a bejutás és a kijutás biztosítani kell, akár offline, akár online felületeken. Igen. A zárat is ki tudom cserélni, de a vasalatok, pántok, azt már nem annyira kedvelem. De a csavarbehajtó, szerintem itt az a szint, amire gondoltál, amikor már van olyan csavarbehajtód, amikhoz 2 akkumulátor van, amikor lemerült, akkor a másikat bepatintva folytatod a destruktív tevékenységet a falnál. Tehát, hogy... Nekem mindenem a vezeték, úgyhogy én mindig vezetékes eszközt használok. De lehet, hogy csak azért, mert 62 kg vagyok, és nem bírom el az aksis. Na jó, de barkácsolás. Jó, és szereted egyébként? Indifferens. Inkább én feladatközpontú vagyok. Az eredményt szereted. Igen, tehát offline van a fogás? Oké, akkor csináljuk azt, amit eredetileg szerettünk volna a nap elején elindítani. László? Igen, én csatlakozok én is az előttem elhangzottakhoz. Gyakorlatilag én is ezeket a kötelező dolgokat csinálom meg, és a ház körül a fűnyírás az kimeríti az összes barkácsolási otthoni igényemet. Viszont amit kiemelnék itt, hál' Istennek a cégnél, meg az előző évek projektjeibe, ott ki tudtam élni az alkotói és tervezői vágyamat, úgyhogy itt gyakorlatilag a munkában megtalálom ezt a lehetőséget, amivel így tudok élni. Ez érdekes hasonlat. Én amúgy szeretek, most ezen gondolkoztam, hogy nekem nem indifferens, nem ez a kedvenc hobbim, mert az a túrázás, de szeretem. Azt a folyamatot is szeretem, aminek a során elkészítek valamit. Azért én nem vagyok több középhaladónál egyáltalán, annyi időt nem tettem bele, tehát mondjuk nem tudok egy bútorasztalost pótolni és összeállítani egy konyhabútort, de sok mindent megcsinálok. Meg amikor kicsik voltak a gyerekek, akkor például ezeket nagyon szerettem, hogy készítsünk egy madáretetőt.
és akkor így nulláról kitalálni, hogy miből lesz, összedarabolni, és azokat a darabokat összeépíteni. Ezek jó dolgok. És hogy milyen madárra van tervezve. Tehát, hogy igen, hogy kicsi, cinke, nagy, ki fog belőle. sólyom. Igen. Dolmányos varjú, hogyha már a rangjelzések a katonaságban, ugye. Ja, jövök. Te jössz? Te is jössz, igen. Szeretek barkácsolni. Most nem kevés lehetőség rá, hogy ezt most így kiéljem, de hogy egyébként igen, és a kedvenc történetem szerintem el fog mondani mindent, tehát ki kellett cserélni egy mosogatót és a hozzátartozó csapot, csak olyan mosogatót vettem, amit tetszett, meg egy olyan csapot, amit tetszett. De nem volt praktikus. Nem volt lyuk ott, ahova szerettem volna, ez nem tetszett. És akkor hát most elmenni a boltba, venni egy körkivágót, meg a hozzátartozó akusforrót, meg különböző smirliket, meg mit tudom én, ilyen egyéb eszközöket, az már önmagában egy viszonylag nagyobb költség, és hát csak erre a célra megvenni szerintem fölösleges. De én gépész vagyok, már eredetileg vegyipari gépésznek tanultam, tehát így nem okoz kimaradtad sabban. Nem, hanem az történt, hogy kihívtam a vízvezetékszerelőt, aki viszont nem hozta azt az alkatrészt, amit én kértem. De amíg ő elment körkivágót venni, addig én az ő fúrógépével és a táskájában lévő eszközökkel én már rég bekötöttem a csapot, amikor ő visszajött. Mondtam neki, hogy legyen ilyen szerszámod, mert ez fontos. És kérdezte, hogy de akkor miért hívtam? Mondtam, hogy mert nem volt szerszámom. Tehát akkor ez az igazi bring your own device. Tehát, hogy igazából hozattam ez a szerszámot. third party device. Én behozattam a bárkinek az eszközét. Szerszámot behozattam. Kihobbiztam magam ezzel, és bekötöttem, és a mester átvette a munkámat. Azt mondta, hogy ez rendben van. De igen, szeretek. Vissza a szakmához. Hol áll az okostelefon most a biztonsági réseknek a sorában? Mennyire gyakori, hogy egy ilyen akár saját, akár vállalati, de okos telefonos eszközön keresztül támadnak? De a készülékre gondolsz, vagy a felhasználóra? Mert ugye nem mindegy. Ugye, most nem arra gondolok, hogy van egy rossz indulatú felhasználód, akinek van egy eszköze is, mert annak ott a laptop is, meg egy csomó eszköze is van, meg a kollega eszközén is be tudna lépni. Tehát, hogy nem erre gondolok, elsősorban a külső támadók érdekelnek. Hát, hogyha abból indulunk ki, hogy egy korábbi adásban elhangzott a Microsoft képviselőjétől, hogy 1 perc alatt 4000 jelszó elleni támadás van 2024-ben, és tavaly ez ugye harmadakkora szám volt, akkor a felhasználó a kulcs, hiszen ugye ezek a jelszó elleni támadások, ez a kattints rá, mert valami kiváló dolog fog történni, hogy te vagy az év dolgozója, 200 eurós Amazon voucher, bármi, vagy a hónap dolgozója, igen, mert akkor 12-szer el lehet lőni ugyanennel a usernél. Én azt mondanám, hogy nem annyira a hardware a fontos, hanem inkább, hogy mennyire edukáltak a felhasználók, a céges felhasználók, mert a futáros csalás, a Netflix meghosszabbításos csalás, a postás csalás, a jófogás, a Vatera, a Facebook Marketplace-es csalás, az mind-mind ugyanazon a telefonon tudja elszenvedni a felhasználó, és hogyha nincsen jól levédve, tehát teszem, azt nincsen Intune, vagy valami hasonló, akkor rákattintott, és akkor érkezik a kézigránát tulajdonképpen. Hát erre mindenképpen ki akartam lyukadni többek között, hogy amúgy a böngésző adatoktól kezdve nagyon sok adat, az látszik applikációs adatokon is, hogy messze nem, hogy a többségét a csatlakozásoknak okostelefonról végzik, hanem szinte kizárólag. Nyilván, ha ott van egy olyan SAP, amiben én csak a laptopon látom azt a mennyiségű, abból a mennyiségű menüpontból azt az egyet, ami nekem kell, akkor kénytelen vagyok a laptophoz nyúlni, de ez a hozzáállás, hogyha kénytelen vagyok. De még egy lényeges elem, hogy a mobiltelefonon nem veszed észre, amikor egy másik ABC-nek az A betűje van benne, a csalás weboldalba, mert pici. És én magam, aki napi szinten ezekkel foglalkozom, a feleségem mutatta, nézd csak, akciós a bakancs, jó a weboldal, nézzük meg, oda mentem, rendesen szemüveg, de a mobiltelefonján végigolvastam, lengyel nyelvű diszklémer ott volt, minden betű stimmelt, de a mérete miatt én nem vettem észre, hogy ez a kamu domain, mert az A betű más ABC-ből volt. Megnyomtuk,
ugye feltételezve, hogy bakancs érkezik, valójában egy telefonhívás érkezett a banktól, a feleségem bankjától, hogy igen, ezt a tranzakciót, ezt mi ott megállítottuk bankszinten, és hölgyem, nincs más teendője, de ez egy ilyen csalásos. Lehet, hogy már egy kicsit off topic, igen. De a Director's Cut 2-es Blu-ray-re még ráférhet. Na igen, tehát, hogy László, neked mik a tapasztalataid így az okostelefonos biztonságírésekről? Én azt gondolom, hogy az okostelefonokat is legalább olyan jól kéne védeni, mint a laptopokat vagy a PC-ket, vagy ha nem jobban, és ez szerintem eléggé háttérbe van szorulva, így a otthoni eszközök tekintetében biztos, de még sok esetben a céges eszközökön sem, és ezen gyakorlatilag az Intune egy nagyon jó megoldást tud biztosítani, mert nem, hogy végpontvédelmi megoldás, hanem ez a Defender for Endpoint, ez gyakorlatilag még egy Bring Your Own Device eszközt is le lehet azzal úgy védeni, hogy a Defender for Endpoint az védi a céges tartalmat, de védi a personál tartalmat is, és arra is bejelez a rendszer. Most egy kicsit segítsetek már nekünk, ugye van most már 3 néve, tehát hogy van ez, egy puzzle-nak a darabjairól beszélünk, vagy egy keretrendszer, amiben különböző szoftvereket kell még megvennünk, vagy ez hogy épül föl? Tehát, hogy mik ezek a nevek? Még mindig ezt keresem ebben az egészben, hogy jó. Gyakorlatilag ha a Microsoftos Business Premium csomagra előfizetsz, mint felhasználói szinten, ezzel egy halom egyéb más szolgáltatást is tudsz jogosult vagy használni. A teljes Office platformot, a Teams-t, a Intune-t, a felhős Defender for Endpointot, és gyakorlatilag ez egy csomagba kapod, és azért jó ebbe az egészbe, mert ez egy jó árasított csomag, és gyakorlatilag ezeket az alkalmazásokat te tudod használni céges szinten. Ezt egy emberre is meg lehet venni? Egy emberre is meg lehet venni, igen. Ez felhasználónként liszenszelődik. Aha. De nem biztos, hogy egy emberre érdemes ezt kiépíteni, mert ezt a cloudos infrastruktúrát is ki kell hozzá építeni. Szóval egy embernél. Nem feltétlenül ezért kérdeztem, a skálázhatóság miatt kérdeztem. Tehát, hogyha igen, most mit tudom 10 én, emberre is, 100 emberre is. Be van tervezve ebbe a hónapban, mit tudom én, 10 ember, akkor azt meg tudom venni 10-re, és nem kell külön szerződést hosszabbítanom, módosítanom, meg nem tudom én micsoda, hanem bemegyek a felületre, és leklikkelek 10 embert. Gyakorlatilag igen. Aha. Igen. És meg tudod venni évesre, akár havi szintre, és gyakorlatilag is skálázhatóvá teszi a kiépített rendszert. Mennyire más ez most, mint amit mondjuk 10 éve kínált a Microsoft? Tehát, hogy volt itt például közben technológiaváltás, vagy volt-e változás abban, hogy a saját eszközt eredetileg hogy támogatta, meg a céges eszközt most meg már mondjuk integráltan támogatja? Tehát, hogy kell elképzelni mondjuk az elmúlt 10 évet fejlődés szempontjából? Arra akarok kilukadni, hogy aki egyszer már foglalkozott ezzel a témával 6 éve, azt szerintem ne gondolja azt, hogy akkor ő már érti. Ja, egyáltalán nem. Mert gyakorlatilag olyan gyorsan fejlődik az informatika, többek közt a Microsoft rendszerek is, hogy az elmúlt 10 évben megjelent a Azure, különböző AI rendszerek, a Microsoft 360 kollaborációs rendszerek, a hálózati felhős security rendszer, és gyakorlatilag ezt olyan szinten jönnek és mennek a különböző fejlesztések benne, hogy ezt konkrétan heti rendszerességgel figyelni kell és követni kell, hogy éppen próbáld aktuális szinten tartani a tudásodat. Úgyhogy ez nagy mértékben. Felmerült bennem, ahogy közben erről beszélgettünk, hogy melyik az a key selling point, vagy ugye magyarul az a pont, ami miatt azonnal szeretnél ilyet, vagy ha megfordítom, ha eddig ellenkeztél, akkor melyik az a pont, ami átbillent, hogy akkor jó, akkor legyen rajta az én telefonomon is. Ugye, és volt róla szó, kiváló angol kifejezés, ez a selective wipe. Letörli az összes céges valamit a készülékedről, de a kertben fotózott katica és szöcske fotóidat érintetlenül hagyja. És ez volt az a pont. Persze ez ennél egy kicsit bonyolultabb, mint ahogy én ezt így elmondtam, de ez megnyugtató lehet minden olyan idegenkedő usernek, aki nem szereti, hogyha figyelik, hogy mit csinál. És akkor igen, figyelünk, megvédünk attól, hogy véletlenül rákattintsál, rossz helyre menjél, de a katica bogaras fotóid épségben vannak, biztonságban vannak.
Itt egy kicsit kiegészítenem, itt a figyelés az itt arra a lokációra és a céges vagy a személyes tartalomra nem terjed ki. Ez a Bring Your Own Device eszközöknél kizárólag a figyelés csak a corporate céges tartalomra terjed ki. Igen, ez jogilag is egy fontos kérdés. Még egy ilyen kínosabb kérdés itt a vége felé, hogy már volt egy ilyen taxis példád, Ricsi, hogy ott hagytuk a laptopot. De hogy milyen más tipikus ciki esetek vannak, amiről egyébként nem beszélünk, mert vagy legalábbis nem hallunk a sajtóban, meg nem jön ki a cég nyilatkozata, hogy nagyon röstelen, de 392 mobiltelefonunkat föltörte, nem tudom csak. De hogy milyen olyan tipikus, gyakori biztonsági problémákat okozhat akár a saját eszköz használata, akár a céges mobiltelefon használata, amikre jó, hogyha figyelünk, mint vezetők is, meg mint felhasználók. Itt meg lehetne említeni azt, hogy az Intune-ban van egy úgynevezett szoftver leltározási lehetőség is, amivel a céges telefonokat gyakorlatilag fel lehet rajta listázni device szinten, hogy milyen alkalmazások vannak telepítve, és nem csak a telefonoknál, ugyanezt a laptopoknál is tudja. Volt több ilyen eset, hogy rendszergazda jogosultsága rendelkező úgynevezett ilyen kiemelt felhasználók, akik telepítettek oda céges környezetben nem illő tartalmakat, gaming tartalmat, vagy például itt volt egy ilyen eset, hogy a World of Tanks, meg egyéb típusú játékokat, és gyakorlatilag ezeket egy ilyen revízió során észrevettük, és ezeket távolról ilyen remediation scripttel ezeket lehet törölni. És utána el lehet beszélgetni a felhasználóval, hogy igazából a rendszergazda jogosultságot nem ezért kaptad, az mondjuk egy adott projektre, egy munkafolyamatra, de hogy ezzel nem célszerű visszaélni. Egy tankot. És akkor ez a felhasználó a karrier útvonalán lehet, hogy a hadseregben tud is lánctalpast vezetni. Igen. Lehet. Igen. De meg lehet nem csak egy egyszerű user volt, hanem mondjuk egy osztályvezető, de igen. Hát de hogy az életrajzába be tudja írni a skillek közé, hogy tiltott alkalmazás telepítés. Ideglenesen. Ricsi, neked bármi más ilyen figyelni való? Én most azon gondolkodom, hogy visszatérnék az elejére, hogy a céges folyamatok legyenek rendben. Tehát amikor jön az új user, ott van a kis unboxing élménye, technikailag meg lehet oldani, hogy mikor ő elkezdi használni a mobiltelefont vagy a notebookot, akkor már a háttérben minden be van állítva. De mindennek előfeltétele, hogy előre legyenek definiálva ezek a dolgok, mihez lehet hozzáférése. Tehát ez nem egy ilyen hirtelen pecselgetős folyamat, hanem egy szabálykönyv alapján kell csinálni. Az Intune lehetővé teszi, de nem mentesít minket az alól, hogy végig gondoljuk, hogy kinek milyen jogosultságokat szeretnénk kiosztani. Hogy méritek föl a folyamatokat? Tehát, hogy milyen eszközötök van folyamat felmérésre? De említettem ezt a fókuszcsoportos interjúkat, meg hogyha kapunk megfelelő jogosultságot a rendszerhez, illetve van olyan képzett rendszergazda, vagy architect, engineer, aki ebben tud nekünk segíteni, és vele közösen ki lehet alakítani, vagy optimalizálni az ő folyamataikat. Itt fontos megemlíteni, hogy nekik kell egy olyan elköteleződés, meg kell tudják, hogy hol vannak most, meg mondjuk, hogy hol szeretnének eljutni. De hogy akkor igazából ez az eszköz, amit az Zoli kérdez, ez az ügyfél oldalon lesz meg, hogy ők nem tudom milyen eszközben lerajzolják a lépéseket a nyilacskákkal, meg ilyesmi? Gyakorlatilag igen, hogy egy koncepció azért náluk meg kell. Mi tudunk abba segíteni, hogy mik az ajánlások, vagy hogy mi az, amiket mások szoktak, vagy hogy érdemesek neki kezdeni, de nekik kell tudni és érezni, hogy kívánnak működni, mint cég. De ez rendszer folyamatokra, vagy üzleti folyamatokra értitek? Ezt rendszer folyamatokra, de fontos, mert üzleti folyamatokra is lehet ráhatása. Igen. Arra van? Arra is van, igen. Ez annyiból mondjuk hasznos válasz, hogy lehet érezni belőle, hogy ez egy ilyen mobil eszközmenedzsment, vagy általános végfelhasználó eszközmenedzsment azért az egy IT fejnehéz dolog. De, mint minden ilyennek, ami eszköz és üzleti munkatárs használja, azért van hatása az üzleti folyamatra. Nem árt, ha van. Ha már itt a folyamatok, meg a nehéz esetek, meg a jó példák, hogy lehet szerintetek kezelni a tudásszintet, ami most ebben viszonylag alacsony megvan? Most általában ugye azt mondják, hogy az ügyfeleit fejével kell gondolkozni, és akkor mi itt a Digit Podcast hallgatók fejével, de hogy én most
kivételesen hadd gondolkozzak a Digit Podcastot nem a hallgatók fejével is, vagy azokra is gondoljunk, hogy lehet szerintetek ilyen hangzatos megfogalmazással edukálni a felhasználókat, akár az ügyfél döntéshozóit, hogy egy kicsit jobban értsék ezeket a kérdéseket. Hisztek-e egyáltalán az edukációban, vagy inkább azt mondjátok, hogy 3 kérdéssel kiderítem, hogy ez az ügyfél érti el, hogy mi miről beszélünk, ha nem érti, akkor megyek tovább. Mert hogy találkoztam ilyen tanácsadóval. Én a napi munkám során nagyon sok ilyen tréninget, oktatást tartok, és azt vettem észre. Tehát te hiszel ebben. Én hiszem, meg hát ez Ez jó. kitölti az Outlook kalendárom jelentős részét, hogy hogyan mutassuk meg különböző felhasználóknak, hogy ez most már technikailag megoldható, tehát nincsen oka elhalasztani, de gondolja végig, hogy ebből mit szeretne megvalósítani. A hátteret megoldjuk, a gyártó lefejlesztette, elérhető, meg vagy mennyibe kerül per hó, per év, per akármi, és amikor ő készen áll arra, hogy megvédje magát a különböző veszélyektől, vagy implementáljon egy olyan eszközt, amitől még hatékonyabbá válik, akkor itt a pillanat, de a tükörbenézést azt neki kell megcsinálnia, hogy készen vagyok erre, végig gondoltam-e, hogy mit szeretnék, és mi arra megadjuk a technikai megfejtéseket, de nélküle nem fog működni. Ez az önismeret. Igen, egyetértek vele, hogy gyakorlatilag ez egy tool, ami gyakorlatilag csak egy eszközkészlet a te példádnál élve, hogy gyakorlatilag mi csak hoztuk a csavarhúzót, meg az eszközöket, amivel meg lehet csinálni, de hogy kell az mögötte legyen, hogy egy elköteleződés, meg egy önismeret, amit említettetek, hogy honnan és hova szeretnénk eljutni, vagy hova kell eljussunk mondjuk egy NIS 2 megfelelés kapcsán. Nagyon jó, mert akkor ezek szerint 2 dolgot említünk, amikor edukációról beszélünk. Az egyik az eszköznek a funkcióit, hogyha tetszik, vagy hogy mire van technikai megoldás, ez nyilván az egyszerűbb, de a másik, amire szintén vonatkozhat egy kérdés, amit nem biztos, hogy ennél az asztalnál tudunk válaszolni, hogy lehet-e önismeretben edukálni az ügyfelet. Annyi mindennel összefügg ez az egész ökoszisztéma, hogy azért gyakorlatilag, hogyha egy olyan cégnél, ahol erre nem fektettek időt és energiát és pénzt, és edukálni a rendszergazdákat, és el van hanyagolva, ez gyakorlatilag ez egy challenge ezt bevezetni gyakorlatilag, mert hogy mindennel összefügg. És így ez nehéz ezt így megugrani. Nehéz. De hatékonyságot, meg stabilitást, meg user experience-t az nagyon adja. Igen. Meg tényleg így gyakorlatilag a felhasználók azok szeretnek azok az eszközökkel dolgozni, főleg akár az otthon jól megszokott eszközökkel is, és azt meg biztonságosan is lehet csinálni, az szerintem egy tök jó dolog. És ami még így nagyon kiemelendő szerintem, hogy az Intune, a Microsoft ezt tényleg elég jó áron csinálja. Szóval gyakorlatilag egy olyan ökoszisztémát kapsz így csomagba, hogy ez egy nagyon ütős a piacon. Azt kell, hogy mondjam. És tulajdonképpen attól lett kedvező áron elérhető, hogy software as a service csomagot vettél. Tehát nem vettél egy olyan licenszet sokért, ami örökre szól, de valójában csak 3 évre, mert addigra megváltozik, és már olyan hardware nem lesz, amin tudod futtatni. Ami a mobiltelefonok különösen. Hát skálázható. Mit tudom, most fölvettünk egy projekten mondjuk 10 embert, 20 embert, 30-at, ők egy fél évig vannak, utána nem, akkor szépen visszaadom az adott licenszeket, az infrastruktúrám ki van építve, és gyakorlatilag a költségek azok nem szabadulnak el, és akkor nem kell azon gondolkodjak mondjuk egy budget tervezésen, vagy egy 3-5 éves stratégián, hogy mennyi Microsoft licenszet vegyek. Van ez a része, amit így oldunk meg, de persze megvan a budget tervezésnél a fix on-premises licenszek köre is, úgyhogy ez azért így nem annyira egyszerű. Azért nálunk is mi hiszünk abba, hogy hibrid infrastruktúrába kell dolgozni, és működni is, és ezt szerint kell kiépíteni a rendszereket, így megvan a felhőnek is, meg az on-premise rendszernek is az előnye, és ezt ötvözni kell. Szerintem úgy hatékony. De ez most szerintem mindenhol ezt erősítik, hogy sőt, most már a nemzetköziben ez a hibrid cloud megoldások vannak, hogy nem elég egy Azure, mert én vagyok egy AWS-be, én vagyok egy Google Cloudba, és gyakorlatilag mindegyik cloudnak megvan melyikbe erős, és gyakorlatilag ezeket a szervizeket gyakorlatilag migrálni tudom össze-vissza.
vagy hát össze, ahogy jó, vagy ahogy szeretné a cég. Ja, igen. És az on-premise rendszereket még azért nem engedik el, mert például nálunk is a Labkert csoportnál olyan rendszerek vannak képítve, ami indukálja, hogy legyen on-premise rendszer, de hibrid cloudban működünk, kihasználjuk ennek is, annak is az előnyeit. Hát itt azt gondolom a szemlélet. Tehát, hogy ez, ami meg edukációból jön. Tehát, hogy itt mindannyian elmondtuk, meg tapasztaljuk, hogy ez az edukáció, ez mennyire az fontos. És amit még említettem volna talán, hogy a felhasználók edukálása is nagyon fontos. Például van egy jó példám erre, mert a Labkert csoportnál mi gyakorlatilag a második éve végzünk egy ilyen biztonságtudatossági oktatást a felhasználó oldalnak, amiben gyakorlatilag a biztonságos számítógép használattól kezdve a egyéb security dolgokon keresztül, sőt ebben vannak tesztek is, a példád is gyakorlatilag ez nekünk egy valós teszt volt, hogy hányan kattintanak rá ellenőrzött körülmények között, és ezek voltak kiértékelve, és ez egy ilyen mókás kampánnyal a végén le volt zárva. És most is gyakorlatilag úgymond visszatapsolták ezt a projektet, vagy ezt a kampányt, és idén most gyakorlatilag 3-szor akkora modulból álló kampányt indítottunk el. És így képezzük mi is a felhasználókat. Mert igazából ez a leggyengébb láncszem a cégnél. Nem visszaélve a hallgatók türelmével itt lekerekíteném a mai beszélgetésünket. László és Ricsi, köszönjük szépen, hogy segítettetek jobban belelátni a végpont védelem világába. Köszönjük szépen. Köszönjük, hogy voltatok.